Én Oláni Varga Irén vagyok. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a testvéreket, akik itt vannak. És hálás a szívem, hogy Jézus ott él mindannyiunk szívébe. Mert hiszem, hogy Jézus minden ember bűnéért meghalt, hogy nekünk életünk legyen. Soha ne szégyeljétek azt, testvérek, romák, hogy cigányok vagytok. Vállaljatok fel tiszta szívvel, hogy cigányok vagytok. Mert Jézus Krisztus az, aki titeket felvállalt, bármilyen nemzedék legyen az, mert az ő vére az, aki tisztára most bennünket, testvérek. Soha nem kell szégyelnünk azt, hogy Krisztus a mi megváltó Istenünk, mert az ő vére, amikor kifolt a kereszten, az nagyobbat beszélt, mint Ábel vére, testvérek. És az ő vére az, akivel együtt tudsz haladni az úton. Csodálatos dolog felvállalni az, hogy bűnös vagyok. De van egy szószólom az atyánál, az igaz názáreti Jézus Krisztus. Testvérek, amikor megyünk gyülekezetekbe szolgálni, látnunk kell azt, hogy Krisztus szent szelleme vezeti az embereket. Nekünk nagy váltságunk van már itt a földön. Akkor még az apostoloknak nem volt ez az adottság megadva. De már, akik most Krisztusban élnek, a szent szellem vezeti az embereket. Ilyen nagy kiváltságot adott nekünk az Isten, hogy bűnös emberként a szánkra tudjuk venni azt, hogy Jézus él, testvérek. Jézus él az életünkben, és csodálatos dolog az, amikor az embertársunk ott abban a mellénybe el tudta mondani, hogy neki sok bűne bocsátatott meg, mert ennyire szerette az Isten. Testvérek, mindannyian bűnbe születtünk meg már az anyánk méhétől fogva, és szükségünk van naponta a megújuló kegyelemre. Menni kell Jézushoz, és egyedül Jézus az, aki tud ebbe segíteni. Én hálás vagyok Istennek, 22 éve ismertem meg az Úr Jézus Krisztust, de hiszem és vallom, hogy egész életemet neki fogom szentelni, mert Jézus az, aki tisztára tud mosni minden bűnből, minden szemétből fel tud emelni, embertársainkat felemeli, és azt mondja Jézus, jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, és terheket cipeltek, és én megnyugvást adok nektek. Én nekem egyetlen egy ének itt van a szívemben, de a páromat fogom kérni. Majd később testvérnél, most már jó, akkor végben. Hálát adok Istennek azért, hogy ennyi cigány testvért megismerhettem, és a szívükben él az Úr. Amen. Amen.